Úgy tudjuk, azt hisszük, hogy csak a holland, a spanyol és más távolabbi országokban léteznek monumentális üvegházak. Ez korán sem igaz. Csongrád megyében, a nagymúltú Szentesen és környékén évről évre és egyre nagyobb területen épülnek a legkorszerűbb innovatív üvegházak, amelyekben több ezer tonna hazai zöldség terem. Ritka pillanat az, amikor tanúi lehetünk új üvegházak építésének. Saját szemünkkel láthatjuk, amint az óriás méretű területek beépülnek, futurisztikus üvegfelületek magasodnak a palánták, paradicsomok és paprikák fölé. Ebben az üvegházban 3 éve terem a nagyon finom és gyönyörű magyar paradicsom. Mi szükséges ahhoz, hogy egy ilyen fejlesztés létrejöjjön? Az adottságainkat kell számba venni mindenek előtt, és ez az üvegház azért épült 4 esztendővel ezelőtt, mert azon a telepen, ahol 2 termálkút szolgáltatja 50 év óta az energiát, bizony ezek a berendezések rendkívüli módon elavultak, és végig kellett gondoljuk, hogy azt a legértékesebb és a világ legtisztább energiáját, amire mi nagyon büszkék vagyunk, hogy itt élhetünk, tudjuk-e még okosabban használni, mint ahogy ezt eleink 40 évvel ezelőtt megtervezték az akkori ismeretek alapján. Mindig mondom kertész kollégáimnak, nem a szomszéd kertésszel kell versenyben lenni és őt legyőzni, nekünk az európai piacon kell megmérettetni magunkat, és ott kell versenyképesnek lenni. A versenyképesség nem holmi divatos kifejezés, hanem egyszerűen csak arról van szó, hogy például egy osztrák vagy német piacon, vagy még távolabbi országokban a vásárlók keressék a magyar termékeket, ami megfizethető és ízletes is. A hazai fogyasztók szempontjából pedig lépten nyomon hallhatjuk, hogy igenis komoly igény van a helyben készült, egészséges élelmiszerre, a biotermékekre, és lényeges az is, hogy a zöldségek, gyümölcsök ne járjanak be kontinenseket, mire az asztalunkra kerülnek. Itt kellett ahhoz a fejlesztéshez fogni, hogy na, most már aztán kezdjünk el olyan berendezést építeni, ami esélyt ad arra, hogy versenyképesek leszünk határon belül és határon túl is azokkal, akik mai korszerű üvegházat építenek. Amikor a piacon vagy a bevásárlóközpontban vesz az ember egy kiló paradicsomot vagy paprikát, nem feltétlenül jut az az eszébe, hogy ilyen komoly termesztés technológia áll a háttérben. Persze nem is kell, hogy ezen gondolkodjunk. Az ár, amennyiért vásárolunk, az lényegesen fontosabb, szokott lenni. Ha azonban még egy akadémikusnak is eláll a lélegzete a látványtól, akkor bizony nem lehet megkérdőjelezni a fejlesztők, gazdálkodók, kertészek elhivatottságát, munkaszeretetét. Nem ismeretlen helyre jöttünk, ez nagyon régi az intézmény. Kezdetektől nagyon sok olyan kollégám van az agrárosztályon, aki ismeri, nagyon sokan dolgoztak, vettek részt a fejlesztésekben, különböző akár a növény, akár a műszaki oldalról. Az agrárosztály az elmúlt időszakban elhatározta, hogy évente 2 alkalommal meglátogat olyan mezőgazdasági létesítményeket, nagyobb cégeket, akiknél érdemes megnézni azoknak az eredményeknek a hasznosulását, ami az egyetemeken, kutatóhelyeken keletkezik, úgyhogy ennek a mai nap is teljes mértékben megfelelt. Egy professzor, egy tudós nagyrészt asztal mögött, a pódiumon és a laboratóriumokban éli az életét. Ott végzi kutatásait, melyeknek eredményei a fejlődést, a közjó érdekeit és a jövőnket szolgálják. Egy mezőgazdász, egy hivatásának élő szakember, egy vállalkozó ezzel szemben főként a jelennek él, a jelen társadalmát szolgálja, és a jelen technológiáival dolgozik közvetlenül a saját földjein, a valódi terepen. Egyetlen terület 2 különböző végpontja ez, ám egyiket sem lehet a másik fölé helyezni. Egyik sem lehet fontosabb a másiknál. A lényeg ugyanis az együttműködés. Mindazok a vendégek, akiket korábbi egyeztetés alapján meghívtunk,
nem kevesebben, mint a Magyar Tudományos Akadémia agrárosztályának jeles képviselői itt voltak. Ez önmagában úgy gondolom, hogy nagyon jelentős, bár 55 év alatt nagyon sokan megfordultak már nálunk, akadémikusok, tudósok, politikusok, szakemberek, de úgy, hogy a legfőbb tudományos testület egyik osztálya, csak nem teljes létszámmal még nem volt, és én ezt nagyon pozitívan értékelem, és nagy elismerésnek tartom valamennyi kertész munkatársam nevében. Azért ilyen üvegházépítést minden sarkon vagy éppen léptennyomon nem lát az ember. Nem csoda, hogy a rohamosan fejlődő technika és technológia még egy szakember számára is tartogathat meglepetéseket. Az akadémikusok terepszemléje során nyitva tartottuk szemünket, fülünket, és bizony hallhattuk, amint kiváló tudósaink érdeklődve teszik fel kérdéseiket a vadonatúj üvegházak működése kapcsán. Az akadémikusok jelentős része, aki aktív korábbi munkaköréből, ami alatt ezt a címet szerezték, egyetemi tanszékvezetés, kutatóintézeti vezetés vagy egyéb feladatok, más életpálya miatt elkerültek a közvetlen gyakorlattól, és nyilván azért voltak itt örömmel, és azért csodálkoznak rá egy-egy olyan új technológiára, ami az ő aktív korukban még nem volt egyrészt. Másrészt nem csak kertész végzettségűek voltak itt, hanem állattenyésztők, genetikusok, növénytermesztők, akik általában sem láttak ilyet. Én nagyon örülök annak, hogy a szakma bármelyik területéről van érdeklődés a mi szűkebb szakmánk iránt, de volt a bővebb szakmai terület iránt is, mert nem egy akadémikus volt itt az urak között, akikkel együtt dolgoztunk, részben a szarvasmarha ágazatban, részben egy korábbi virológiai problémával a kertészetben, vagy ökonómiával is, tehát nem egészen ismeretlenül jöttek ide természetesen, mert ez a korábbi munkakapcsolatok felélénkítése, vagy bemutatása annak, hogy mit fejlődött azóta a technika, technológia, amiben örömmel veszünk részt közösen a jövőben is. A Magyar Tudományos Akadémia egyik nemrégiben kiadott közleménye alapján csakis a helyi energiaforrásokra alapozott fejlesztések jelenthetik a jövőt. Ilyen a termálenergia, amely nélkül szinte elképzelhetetlen lenne a fenntartható üvegházak építése. Ön szerint mikor vált érdekessé, vagy inkább központi kérdéssé a termálenergiára épített fejlesztés? Tulajdonképpen ezek a termálenergia hasznosítás az már sokkal korábbi időszakra nyúlik vissza. Központi kérdés volt ez korábban is, amikor még ugye a 20-30-40 évvel ezelőtt elkezdték fúrni ezeket a termálkutakat. Elsősorban olajkútfúrásokból keletkeztek ugye a termálkutak, és akkor, mint lehetőség, ez ugye fölmerült ennek a hasznosítása. Több cég rátelepült erre a lehetőségre, és elkezdte fejleszgetni ugye a kertészeteit. Tulajdonképpen a korábbi időszakban egy viszonylag olcsó energia volt, adóztatás egyebek nem volt olyan mértékű, és ezért nem is nagyon takarékoskodtak vele. Tehát ezt nyugodtan kimondhatjuk. És nem túl korszerű, de viszonylag hatékony berendezéseket tudtak így működtetni, mivel hogy olcsó volt maga az energia. Ennek a fölértékelődése akkor kezdődött, amikor az egyéb energiahordozók elkezdtek drágulni. Kertészetekben 10-20 évvel ezelőtt még gázolajjal is érdemes volt fűteni, úgyis megérte. Volt egy árrobbanás, és onnantól kezdve 1-2 éven belül megszűntek ezek a lehetőségek, mert nem volt gazdaságos, és akkor kezdődött a termálenergiának a komolyabb fölértékelődése. Viszont a komolyabb hasznosítása az az utóbbi 5-10 évre nyúlik vissza. Akkor jöttek be azok a korszerűbb technológiák, főleg a kertészet terén, amik már a terméshozamokat is tudták produkálni, és így a két tényezőnek az együttes összekapcsolódása az jelentett talán egy fordulatot a termálenergia hasznosításba. Ha nem lenne termálvíz, azaz egy helyi adottság, ön szerint milyen dinamizmussal egyáltalán épülnének-e üvegházak? 10-15% alatti lenne a megrendelés. Vagy semmi? Hát vagy semmi. Tehát az már annyira alacsony szint,
méretűek azok a beruházások vagy kis mennyiségűek, ami nem termálvízzel működik, hogy a mi iparágunk akkor nem nagyon tudna létezni. Ahol most állunk, ez egy vadonatúj üvegház, amit önök építettek. Miért gondolta, hogy ezzel fog foglalkozni, erre alapít egy vállalkozást? 15 évvel ezelőtt elindult egy támogatási rendszer, ami viszonylag könnyen hozzáférhetővé tette ezeket az üvegházakat. Nyilván akkor még sokkal kisebb méretekben, néhány ezer négyzetméteres üvegházak épültek, és akkor megpróbáltuk. Kicsit fejlesztettünk a cégen, hogy az építési oldalt is megpróbáltuk elindítani. Mekkora ebben az innováció, egyáltalán hogy van jelen, mennyire kell rá felkészülniük? A fölkészülés az tulajdonképpen a két dologból áll. Egyrészt a holland beszállítóink tapasztalata, mert nyilván azt nem lehet megkerülni, nem is érdemes velük versenyezni. Amit tudnak, azt át kell venni, és amit mi hozzáteszünk, az itteni tapasztalatok. Tehát mind a klímaviszonyok, mind a kertészetek sajátosságai, kertészetek igényei és lehetőségei. Tehát ezt a két-három tényezőt kell úgy ötvöznünk, hogy ebből egy használható projekt alakuljon ki. Házilag nem érdemes barkácsolni, mert ez is egy szakma. Ha kisebb vagy nagyobb méretű üvegház épül, nem árt, ha a rendszertechnológiai előírásokat betartja az építtető, és azt is számba veszi, hogy milyen gazdaságossági szempontok teszik eredményessé és fenntarthatóvá a termelést. A magyar mérnöktársadalom tudása elegendő biztosíték ahhoz, hogy még ha a holland technológiák átvételéről is van szó, precíziós legyen a kivitelezés. Remélem megbocsát nekem, van egy kis puskám, készítettem pontosabban egy kis puskát, mert annyi kritérium van, és annyi minden van ahhoz, hogy tényleg fenntartható legyen egy ilyen beruházás. Itt fel is sorolnék néhány dolgot: öntözőrendszer, párásítás, árnyékolás, szellőztetés, hűtés. Menjünk sorba ezeken. Melyiknek milyen jelentősége van? Hát, tulajdonképpen mindegyiknek nagy jelentősége van, sőt összességében van nagy jelentősége, mert a felsorolt kritériumok az mind tulajdonképpen a növény élettani hatásait és a mikroklímáját befolyásolják. Ennélkül életképtelen a dolog, ugye? Igen, tehát hogyha bármelyik is hiányzik, vagy nem jól működik, akkor az a végeredménybe fog látszani, tehát kevesebb lesz az hozambetegségek jönnek, stb. Tehát ezt lehetne sorolni. Egy elég összetett dolog az üvegházaknak a klímavezérlése, és ugye ez, ami felsorolásra került kritériumok, ez mind összetevője. Elsősorban az összhangot kell megteremteni ezek közt a beruházási elemek között. Kommunikál akkor egyik a másikkal? Tehát az összhang alatt azt értem, hogy igen, egyiknek kommunikálnia kell a másikkal? Hát tulajdonképpen a klímakompjúteren keresztül kommunikál, mert az hangolja össze az összes ilyen funkciót, amire szükség van egy üvegházba, és akkor talán kezdjük el mondjuk a szellőztetésnél. A szellőztetés az egy rendkívül fontos dolog a belső klímaszabályzás miatt és a páratartalom szabályzás miatt. Rendkívül nehéz az üvegházakban is, meg más kertészeti létesítményekben is a pontos páratartalomtartás. Több összetevővel, vagy több funkcióval lehet ugye szabályozni, egyrészt a fűtéssel, másrészt a szellőztetéssel, harmadrészt pedig a külön beépített párásító berendezéssel. Bizonyos növények, például a paradicsom, az megtermeli magának a nagy lombfelületen keresztül azt a páramennyiséget, amire szüksége van, sőt többet is, és ott inkább a pára elengedése, leszárítása a feladat. Vannak olyan növények, például az uborka, paprika, az pedig erősen igényli a párásítást, mert annak kevés az a pára, amit meg tud termelni a növény, oda külön párásító berendezéseket kell beépíteni. Most hogy épül föl egy ilyen műszaki tartalom, ez nagyba függ attól, hogy mit akar termelni a termelő, és akkor úgy kezdjük összerakni a szükséges elemeket, hogy ez a végén azért kiszolgálja azt a növényt. Egy másik lényeges kérdés, a fűtés, a hűtés. Ez hogyan történik, mi alapján döntenek arról, hogy milyen kapacitásra van szükség? Tehát itt ebben az esetben ugye például termálvízből mennyit használnak fel. Hogyan történik ennek a kiszámítása? Milyen előnnyel szolgál az, hogy itt van egy ilyen adottság? Tulajdonképpen a termálvíznek tényleg nagy előnye az adottság, hogyha jelen van. Viszont van egy hátránya is, általában mindenütt korlátozott mennyiségben áll rendelkezésre, és egy kicsit fordítva kell kiszámolnunk ezeket a
hőmennyiségeket, megnézni a kútkapacitást vagy a rendelkezésre álló hőkapacitást, és ahhoz visszafele méretezni, hogy mekkora üvegházat lehet ráépíteni úgy, hogy még kifűthető legyen. És itt mindent a klímakomputer köré lehet fölépíteni. Annak a fejlődése, annak a működtetése az határozza meg, hogy az egész üvegház működését. Ahhoz viszont kell egy olyan szakember gárda, aki folyamatos képzést kap, és azt a folyamatos képzésből szerzett tudást, meg a tapasztalatokat adjuk vissza tulajdonképpen a termelés közbe a partnereknek. Van földje, területe, jók a klímaviszonyok, és még termálkút is van a közelben. Hát akkor vágjon bele, és juttassa el a terményét esetleg a skandináv országokba, vagy még távolabb. Éljen belőle, mert csak úgy érdemes minden nap felkelni, ha tudjuk, hogy magunkért és másokért is hasznos dolgokat teszünk. De nincs jelen múlt nélkül, jöjjön egy kis történelem. Csongrád megye éghajlata és adottságai, az Alföld minőségi, termékeny talaja évszázadok óta meghatározó szerepet játszott a hazai mezőgazdaság életében, Európa szerte öregbítve a magyar zöldségek jó hírnevét. Folyók, tavak, ki nem apadó kutak, jó öntözési lehetőségek, gazdag uradalmi majorságok. Ez jellemezte az 1800-as évek Magyarországát, és többek közt ez volt az oka annak is, hogy a megélhetésükért útra kelni kényszerülő bolgár kertészek hazánkat választották a letelepedéshez. Több ezren érkeztek hozzánk a 19. század derekán, hogy aztán különleges, forradalmi módszereikkel, magas szintű kertészeti kultúrájukkal komoly hírnévre tegyenek szert, és mindenki elismerését kivívják a termesztett zöldségeikkel. Jórészt nekik köszönhető az is, hogy hazánkban olyan gyorsan közkedvelté vált a paprika és a paradicsom fogyasztása, és számos teljesen új növényt, mint például a póréhagyma, padlizsán, feketebab, saláta, uborka, ők honosítottak meg a monarchia területén. Melegágyi hajtatásuk és az úgynevezett bolgárkerekes öntözésük még máig híres a szakmabeliek körében, és többek közt nekik köszönhető az, hogy nem volt éhínség az első világháború alatt és után Magyarországon. Tevékenységük nyomán aztán ki is alakultak a hazai intenzív, korai termelésű kertészeti kisgazdaságok Gyula, Békés, Szentes és Hódmezővásárhely környékén. Az 1875-ös esztendő azért fontos a délalföldi térség agrártörténetében, mert ekkor telepedtek meg itt először a bolgárkertészek, kiknek első állomáshelye Szegvár volt, melynek környezete ideális feltételeket kínált, mind termőföldben, mind pedig a kurca vízének hasznosításában az árasztásos öntözés alkalmazásához. Az alföldi kertészek hamarosan elsajátították a bolgárok intenzív zöldségtermesztéses módszerét, és megteremtették az alapjait a ma működő kisvállalkozásoknak, őstermelői gazdaságoknak. Mikor vágott bele ebbe a szakmába? Gyakorlatilag 1986-ban akkor kezdtem, de meg akkor sokkal kisebb területen volt. Egyetlen fóliával kezdtem el. Ez a 6000 négyzetméter 500 négyzetméterrel kezdődött, és aztán lett 1000, 2000, 3000 és 4000, 5000, 6000. Ebből adódóan azt kell mondanom, hogy megérte fejleszteni, megérte bővíteni, vagy nem? Igen, tehát mindig képződött annyi kis nyereség évről évre, hogy lehetett bővíteni, fejleszteni, illetve én gyakorlatilag mindig hitelből gazdálkodtam, mert nekem a szüleim nem voltak kertészek, tehát nem adtak egy lökést, hogy itt van fiam, és akkor itt van egy darab föld, és ezen építsék fóliákat és gazdálkodjál nekem. A szüleim állattenyésztéssel foglalkoztak, és ellenezték egy kicsit a kertészetbe, hogy belevágjak, és így pénzt csak hitelből tudtam szerezni. De akkor még, amikor elkezdtem, akkor nem adtak a bankok hitelt, a magánszemélyektől küldött pénzt kölcsönkére, magasabb kamatra. És így lépésről lépésre indult a kertészet, és ez itt minden egyes csavar mind hitelből lett megvásárolva. Megérte kockázatot vállalni? Meg. Azt mondta egy bankszakember, aki a Szentesi Hitelszövetkezetnek volt az elnöke, hogy ha jó a döntésem, átszámoltam, akkor mi a probléma, akkor vágjunk bele és csináljuk. Voltak nehéz időszakok, tehát amikor nem tudtam a hitel részleteit fizetni, de akkor is utána rendbe jött minden, és most már hitelmentes az egész telep, és jól működik, és örülök neki, hogy megcsináltam.
2002-ben megalakult a Délalföldi Kertészek Szövetkezete, annak érdekében, hogy a környék őstermelői, szaktanácsadók révén segítséget kapjanak a technológiai fejlesztésekhez, valamint ne kelljen minden egyes alkalommal egyenként eljárniuk a vidék és főváros piacaira. Adott esetben a nap végén sok megmaradt paprikával és paradicsommal hazatérve, úgy, hogy folyamatosan bizonytalanok a másnapot és a jövőt illetően. Amikor a TÉSZ megalakult, a Délkertész Szentesen, utána egy évvel beléptem, és gyakorlatilag őrájuk bíztam az értékesítést. Ők végzik a felvásárlást, az értékesítést, és gyakorlatilag a szaktanácsadást ők adják, segítenek, hogyha valami problémám van. Aki most kezd gazdálkodni, sokkal könnyebb, tehát nem kell mindenhonnan megpróbálni pénzt szerezni, vagy ha nincs szaktudás, akkor ugye vannak bukások is, tehát nekem is sokszor voltak évek, amikor bukás volt az egész, tehát utána a következőben csak azért dolgoztam, hogy talpra álljak, tehát ez nem volt ilyen egyszerű, mint ahogy most elmondtam. Mi kellett hozzá, bátorság? Bátorság föltétlenül. Vagy szeretni kell azt, amit az ember csinál? Mind a kettő, szeretni is kell, elhivatottság és bátorság kell, és hát hit, hogy sikerülni fog, tehát anélkül nem megy. Mit gondol, mekkora értéke van annak, amit önök tesznek a munkának, a kétkezi munkának? Manapság lehet, hogy nem sokra becsülik, de én úgy érzem, hogy felbecsülhetetlen az embernek a kétkezi munkája. Tehát India miniszterelnöke is ezt mondta, Gandhi, hogy a kertészetnél szebb szakma nincs. Tehát a japánok is ezt vallják, hogy az az ember, aki nem tud kétkezi munkát végezni, az nem igazán művelt ember. A japánok így mondják. A kétkezi munka az azt hiszem, hogy örök érték, csak most nagyon degradálódott az egész. De hát bízzunk benne, hogy újra értéke lesz. Én is ebben bízok, hogy egyszer föl fog újra értékelődni. Tehát, mint Hollandiában is, hogy a kertész az egy ugyanolyan érdekes ember, mint egy orvos, vagy egy tanár, vagy egy mérnök. Hát az élelmiszert meg is kell termelni, tehát anélkül nincs élet. Ön szerint mekkora kincset jelent a magyar föld? Hogyan kell azzal bánnunk? Nagyon nagy kincs, mert mindenki vigyáz rá. Nem lehet fölbecsülni a földnek az értékét, én úgy érzem. A természeti kincseink, a föld és a víz, ami rendelkezésünkre áll, abból nagyon sok élelmiszert elő tudunk állítani, amit gyakorlatilag bárhol nyugodtan fogyaszthatnak, mert egészséges. És mindenkinek nyugodt szívvel ajánlom, hogy a termékeinket fogyasszák. Minden otthonról jön? Igen, Valgai víz. De véletlenül sem csempésznek be idegen Hát most én nem járok se Szlovákiába, se Spanyolországba, se Olaszországba. Köszönöm szépen. Hanem saját kertből hozza és eladja. 34 éve. 34 éve. Amikor vásárlók ide jönnek a pulthoz, megkérdezik-e, hogy honnan van a termék? Meg, igen, mindig. Mindenki megkérdezik? Hát majdnem mindenki, igen. Nem csak arra koncentrálnak, hogy nem. 1998 forint per kilogramm a szedel. Hát az is érdekli őket természetesen, de az első kérdés, hogy honnan jött a termék, mindig. Amikor vásárol, mi izgatja a legjobban? Az, hogy mennyibe kerül a zöldség vagy a gyümölcs, vagy az, hogy magyar legyen? Hát tulajdonképpen mindkettő, de elsődlegesen magyar termékeket keresünk. Igen. Meg szokta kérdezni az eladót, hogy biztos-e, hogy magyar? Hát nem nagyon szoktam, mert én már nem mai gyerek vagyok, és a tapasztalataimra építek, általában meg tudom állapítani. Ön szerint mekkora kincs a magyar föld? Hát ezt nem lehet mérni, ezt így nem lehet mérni, a lehető legnagyobb kincsünk. Az volna a kérdésem, hogy amikor ide jön valaki vásárolni, de a föld is vásárol, vajon felteszik-e a vevők azt a kérdést, hogy saját termés? Igen. Felteszik? Érdekli őket? Szokták, igen. Tehát nem csak ezzel foglalkoznak? Nem csak ezzel. Nem csak a burgonyára érdekli őket? Nem. Hanem az is, hogy honnan van? Így van. Ahogy elmondtam. Pontosan. Az lenne a kérdésem, látom vásárolgat. Igen. Szokott-e arra figyelni, hogy mit vesz, hogy magyar terméket vásároljon? Igen, nézem mindig, hogy... És meg is kérdezik? Meg is kérdezem még azt is, hogy melyik részről. És hogyha például a magyar termék egy picit drágább, mondjuk néhány forinttal, mint a külföldi, akkor is a magyar választja? Magyar, inkább kevesebbet veszek.
szóba ejtettük az egyik igen közkedvelt budapesti vásárcsarnokot is, ahol naponta 20 000 vásárló jut friss hazai élelmiszerhez. Kétségtelen, hogy a hazai finomabb is, és ha azt vásárolunk, akkor azzal a termelőket és a vidék életben maradását, eltartó képességét támogatjuk.